Készítettem egy Lego játékot, ez kockákból van, ez egy technikai játék, amit én készítettem. Nagyon sok kockából áll, és a kirakásnak a végén ki kell jönni egy téglának, amiből kiáll egy kis darab. Bemutattam apukámnak, ő elsőre sajnos nem tudta megcsinálni, de én sokat gyakoroltam, és végre jól megy. 3 Lego darabból áll ez össze. És én már megtanultam, hogy ezt nagyon könnyű összetenni. Bár nekem is van ezzel gondom. Eléggé egyszerű is, meg nehéz is, de nekem tetszik, főleg, hogy Legóból van. És aki nem ismeri ezt a játékot, még az is kibírja rakni legalább egy fél óra alatt maximum. Hát ennyi. Apa, lekapcsolhatod a kamerát.